társadalmi munka eredményeként tisztult meg a visegrádi Dunaparti sétány egy szakasza. A Danube Track Kft. Munkatársai 16 fő részvételével egy csapatépítő program keretében vállalkoztak a feladatra, hiszen fontosnak tartják a társadalmi szerepvállalást. Félegyházi András, a város polgármestere többek között azt is elmondta, hogy az árvízvédelmi beruházások következtében ennek a szakasznak a rendezése is szükségszerű volt, mivel több hónapon át munkaterületként működött. A műszaki létesítmény elkészült, ugye sajnos ennek a Duna-mederben bele nyúló részének a helyreállítása az már sajnos nem kerülhetett bele ebbe a szerződésbe, úgyhogy ezt nekünk kell megtenni, és arra kértük meg most ezt a jó kis csapatot, hogy ennek az ilyen durva takarítási munkáit, tehát úgy ugye kivágott bokroknak az eltakarítását, idegurult, előkerült, idehullott kőszikláknak az eltakarítását tegyék meg nekünk, ezzel azért nagyon nagy segítséget kaptunk, és bízunk benne, hogy tudjuk folytatni majd, és ez a kis park elnyeri az eredeti régi fényét, állapotát. Zákány Zoltánban, a Danube Track Kft. Ügyvezető igazgatójában és csapatában egy korábbi visegrádi csapatépítő tréning hatására fogalmazódott meg ez a szándék. Azt gondoltuk, hogy jó lenne valami olyan valódi hasznot hajtó tevékenységet folytatni, ami nem egy kerítésnek a harmadszorra történő átfestése, amit ugye multiknál viszonylag gyakran lehet látni, hogy levonulnak egy faluba, és a harmadik csapat festi át ugyanazt a kerítést, mert ez így adódik, hanem valami olyan feladat, amit a polgármester úgy eről ki, és hasznos a város polgárai és az egész közösség számára. A polgármester elmondta, örülnek a kezdeményezésnek, és a jövőben is támogatják az ehhez hasonló megmozdulásokat. Nagyon meglepődtem ezen a felajánláson, de nagyon megörültem neki. Remélem, hogy jó példaként fog ez tudni működni, és esetleg mások is kedvet kapnak ehhez.